Rendben. Okézott. Gyerünk bele. Gyerünk. Tehát itt vagyunk akkor Kázsmárkon, és mint ahogy az ábra is mutatja, hála jó Istennek az édesapukához és az édesanyukához vissza tudta szerezni a Magyar Önvédelmi Mozgalom, és azon belül is a Magyar Önvédelmi Mozgalomnak a gyermekvédelmi munkacsoportja Baj László vezetésével. Tényleg hálásan köszönöm neki is, hogy ennyi mindent tett, mert innen is látszik, hogy ez az igazi gyermekvédelem, amikor egy kisbabát, egy apró kis csecsemőt megmentünk attól, hogy egy becsületes magyar családtól el tudták volna venni abban az esetben, hogyha nem a Magyar Önvédelmi Mozgalom lép fel. Csaknem 2 hónap után vihette haza kisbabáját a kórházból egy kázsmárki család. A szülők szerint a gyámügyesek a szülés után azt mondták, rossz anyagi körülményeik miatt nem lehet velük a gyerek, és azért, mert drogoznak. Azt mondták, saját költségen drogtesztet végeztettek, ami nem mutatott ki semmit a szervezetükben. Ezután a Magyar Önvédelmi Mozgalomhoz fordultak jogi segítségért, akik felvették a kapcsolatot a hatósággal. A kislányt végül 1 nappal ezután vihették haza a szülők. Hát szia, sok szeretettel köszöntelek újra, és nagyon örülök, hogy itt lehetek. Látom, hogy gyönyörű, szép nagy a kisbaba, nagyon szépen fejlődik. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy tényleg gratulálok hozzá. Azóta, amióta elhoztuk a gyereket a kórházba, milyen változás állt be? Hát rettenetesen a gyámhatóság felől nagyon megváltoztak a vélemények is, a védőnő irányából is, és a rossz dolog, ami le volt írva, hát az végül kiderült a Lacnak hála, hogy ez mind hazugság volt. Hát akkor elmondhatjuk azt, hogy pozitív a hatóságtól, pozitív a hozzáállás felétek. Igen.